Sziasztok! Ez a mai videó egy gyors kis teszt lesz, összehasonlító teszt, mégpedig egy korábbi videómban láthattátok ezt a Krivit lusta pumpát, ezt az aksis pumpát, és ez alá a videó alá, illetve ahol megosztottam mindenféle posztot, oda kommenteztétek, hogy vannak kínaiak negyedennyiért, fele ennyiért, stb., meg Xiaomit érdemes venni és társai. Nekem olyanom nem volt, illetve nincs, nekem ez van, és ezt használom. Ugyanakkor az egyik volt kollégám, aki itt lakik a szomszédban, ő bevásárolt egy AliExpress-est, mégpedig ezt a típust, ezzel már több helyen találkozhattatok szerintem. Ez egy ilyen 5-6-7 ezer forintos kategóriába tartozik, tehát annyiért árulják ezt az AliExpressen és a többi kínai webshopon. Úgyhogy ezt a kettő terméket szeretném én most majd gyorsan összehasonlítani. Még mielőtt belekezdenénk, azt elmondanám, hogy körülbelül ugyanazokkal a specifikációkkal rendelkezik a két kütyű. A lényegi különbség az az, hogy bele az van írva, hogy ő egy 30 liter per perces pumpája van, illetve neki ez a rázárós verziójú autószelepes rögzítés, és nincsen hozzá a Presta szelephez az átalakító, úgyhogy ez egy külön tétel, de hát ez egy ilyen filléres megoldás. Hozzá kell tennem, hogy ez a rászorítós autószelepes megoldás néhány autószelepnél egyébként jobban működik, mint a menetes, mert hogyha el van cseszve a menet mondjuk az autószelepen, egy autónál ez gyakrabban előfordul, akkor ezzel eredményesebbek lehetünk. De azért, hogyha valaki esetleg nem tudná, hogy hogyan működnek ezek a kütyük, én szétszedtem ezt, és megnéztem, hogy milyen is a belseje. Nos, a leírás szerint ebben van egy German AI chip, ami vezérli azt, hogy ne melegedjen túl. Most, hogy ez igaz-e vagy nem, ezt sem alátámasztani, sem cáfolni nem tudom. Ugyanakkor az látszik a belsejében, hogy egy villanymotor hajt egy áttételen keresztül egy nagyon miniatűr pumpát. Ezeknek általában a gyenge pontja, ugye mivel ez nagyon nagy sebességgel kell forogjon ahhoz, hogy megfelelő mennyiségű levegőt szállítson, ez szokott kikopni, illetve meghibásodni. Éppen ezért ezt a részt, illetve az áttételt kente meg a volt kollégám, tehát ez igényelt némi zsírzást, erre több helyen az interneten is kitérnek. De akkor, hogy is fog kinézni a teszt, ugye van ez a két pumpa, mind a kettő ugyanarra a nyomásra lesz beállítva, 5 bárra fogjuk felfújni ezt a kereket és a társát, ezt már jól belepte a pókháló, mivel nem nagyon használom, fél bárra lesznek fújva a belsők, és 5 bárig fogjuk fújni, tehát 4,5 bárt fog belepumpálni mind a kettő ebbe a 28-as, 700-as kerékbe. Meg fogjuk nézni, hogy melyik győz, melyik végez hamarabb ezzel a feladattal. Nos, úgy gondolom, hogy túl sokat nem kell hozzáfűzni ehhez a teszthez. Ez a kis kínai hozta a specifikációjában leírtakat, és megmondom őszintén, én azt hittem, hogy egy nagyobb nyomástartományba, tehát ilyen 2-3 bár fölött azért alul fog teljesíteni, de mint látható, simán egy 25 másodpercet vert ebbe a 4,5 báros fújási teljesítménypróbába a Krivitre. Nyilván ez 15 liter per percet ír, ez pedig 30-at, de én nem számítottam arra, hogy ő tényleg tudja ezt. Kíváncsi leszek, hogy a volt kollégámnak hogy fog ez beválni, mármint a tartóság tekintetében, de úgy gondolom, hogy ezt a 6000 forintos árat azért, hogy ott legyen mondjuk a kocsiba, és alkalmasint életmentő legyen, arra szerintem tökéletesen megteszi, úgyhogy kellemesen csalódtam ebben a kis kütyüben. Ez a kis teszt most ennyi lett volna, hogyha tetszett, vagy hasznosnak találtad, akkor nyomjatok egy lájkot, és hogyha még nem tetted meg, akkor iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnézted, sziasztok!